Sziasztok! Én elkezdem itt a mai napot, mert az időnk az véges. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, ha esetleg még valaki nem találkozott velem, akkor Hellen Nóra vagyok, és a csapatunk célja, hogy céges rendszereket építsünk, és ennek az első lépése az mindig a hatékonyság növelése egy csoportban vagy egy cégben, és erre vannak természeti törvények, és igazából ezekbe a természeti törvényekbe szeretnénk titeket beavatni, szeretnénk, ha megismernétek ezeket, és használnátok őket eszközként a fellendülésre, a továbbhaladásra és a hatékonyság növelésére. Na, úgy tűnik, hogy az írásos forma az népszerűbb, mert mintha nem lenne olyan sok idő itt a beszélgetésre, de küldtök nekem kérdéseket, úgyhogy köszönöm szépen, és akkor próbálom megválaszolni, amiket küldtetek, jó? Körülbelül 15 perc lesz most fogom tartani, itt van előttem az óra, hogy ne raboljam senkinek az idejét. Azt mondja, hogy szervezési táblára vonatkozik. Szervezési tábla azt mondja, szerintem csak nagy cégekre, valamit nem értek itt, nem baj, hogy ez igazából nagy cégekre találták ki. Kis cégeknél ezt nem feltétlenül látom életszerűnek. Na, hát én említettem már tegnap, beszéltünk már a tegnapi előadásban erről, de köszönöm még egyszer a kérdést. Úgy kell a következőt kell elképzelni, hogy nagyon érdekes, de aki már vezetett kis csoportot, vagy kis céget, és vezetett nagy céget is, az tudja, hogy valamilyen szinten egy kis céget mindig nehezebb vezetni bizonyos szempontokból, mint egy nagyot. És ez a következő miatt van, ugye egy nagy cégben, ha csak nyilvánvalóan a kisgyerek, mondhatnánk kisgyerek, kisgond, nagygyerek, nagy gond, igen, természetes, de a nagygyereknek nem kell pelenkázni, egyedül elmegy az iskolába, stb. Nem kell babysitter hozzá, stb. Tehát ugyanúgy egy kis cégnél ugye egy vezető, egy cégvezető, egy ügyvezető nagyon sok kalapot, bocsánat, ezt nagyon sok feladatkört visz, jó? Kalapnak hívjuk a mi kis szótárunkba a feladatköröket. Tehát egy kis cég mondjuk egy 5-6 fős, vagy egy 2-3 fős, vagy egy 10 fős mondjuk családi vállalkozásnak is, Magyarországon nagyon sok a családi vállalkozás, ugye ott az ügyvezető, a tulajdonos is, és akkor ott van még az értékesítést is viszi, sokszor szolgáltat is, könyvelővel ő tartja a kapcsolatot, ő felel marketingért, ő veszi fel az embereket, és sorolhatnám tovább. Míg egy nagy cégben, ugye, van egy külön HR-es, jó esetben van egy értékesítési vezető, a marketinget is van egy munkatárs viszi, a könyvelővel esetleg már mondjuk a pénzügyes vagy a gazdasági vezető tartja a kapcsolatot. Tehát gyakorlatilag ilyen szempontból egy könnyebb pályán van, egy nagy cégnek a vezetője, hogy egyébként más játékszabályokat betart. Egy könnyebb élete tud lenni egy nagy csoportnak a vezetőjének. Jó? Tehát azt szoktam mondani, hogy ezért is nagyon fontos egy kis cégnek, talán egy kis cégnek még fontosabb, hogy legyen egy ilyen szervezési tábla, hogy ki tudjon ebből a küzdő szakaszból jönni. Jó, mert ez nem feltétlenül mindig kellemes, amikor az ember ennyi tányért kell, hogy egyensúlyozzon, és muszáj. Ha tetszik, ha nem, egy kis cégben is vannak mondjuk karácsonyi partik. Azt is valakinek ugye meg kell szerveznie. Egy kis cégben, a kis cégnek is vannak PR tevékenységei. Lehet, hogy egy évben egyszer kerül erre sor, de akkor is van PR tevékenység. Lehet, hogy a kis cég egy évben 3-szor vagy 4-szer törődik csak a marketingben, egyébként annyi munkájuk van, de akkor is azt valakinek meg kell csinálnia. Jó, tehát igazából arra kell gondolnunk, hogy a nagyok valószínűleg azért nagyok, mert már van valami fajta struktúrájuk, és mi ezt azért hívjuk szervezési táblának, mert ez nem csak egy aláfelé rendeltségi struktúra, egyébként, hanem a szervezést is jól megmutatja, ugye beszéltük, hogy vannak értékes végtermékek, tehát rávilágít, hogy milyen eredményt vagy eredményeket válunk el a kollégáktól, vagy a különböző részektől, részlegektől, vannak felelősök, látjuk az alá- és fölérendeltségi viszonyt. Jó, tehát igazából azt akarom mondani, hogy ez egy hamis adat, hogy ez nagy cégeknek van. Nem, nálunk is 8-an az összes munkatársal, aki nincs most fenn a honlapon még, de 8-an vagyunk, részidős munkatársal, és nekünk már volt szervezési táblánk, amikor ketten voltunk a férjemmel, vagy hárman,
amikor ketten voltunk, akkor megosztottuk egymás között, hogy ő csinálja, mit tudom én, van 50 feladat, akkor a 25, tehát ő csinált 25-öt, én csináltam, vagy 30-at, ő 20-at, én teljesen mindegy. A lényeg az hozzá, hogy akkor is el kellett osztani, és így tudtunk nőni, hogy láttuk, hogy hú, hoppá, itt ezt a területet át kéne adni, és akkor az ember elkezd ezen dolgozni, és aztán végül is azt a területet csak le tudja adni. Jó? Úgyhogy ilyen szempontból ezt kell mérlegelnünk. Következő kérdés, hol lehet szervezési táblát csinálni, vagy csináltatni? Hát, most ez itt a reklám helye, ha már valaki megkérdezte. Nyilvánvalóan egy kollégám van, aki egyébként erre szakosodott, szerintem ő csinálta az országban a legtöbb és a legjobb szervezési táblákat, mind szolgáltatóknak, mind gyártóknak, mind kereskedőknek, és az összes csinya-binnya olyan dolgokat tud. Eleinte egyébként én csináltam ezeket a táblákat, de már nem, nincs már, tehát olyan gyakorlatot én már nem tudok felmutatni, mint Adrián kolléganőm, ő ebben szuper, és gyakorlatilag úgy működik, hogy mi adunk egy mintát hozzá, ti megadjátok a szakértelmeteket, jó? Ez is mindenképpen benne van, ha valaki egy ilyen táblát így külön el akar készíteni, egyébként pedig azért most már elkezdem mondani, hogy lesz egy megújult vezetői akadémiánk így meglepetésként, jó? Majd még hírt adok róla, és ott is az alapokat gyönyörűen el lehet majd sajátítani. Nyilvánvaló, hogy egy szervezési tábla is az elején lehet, hogy egy egyszerűbb is teljesen jó, aztán lehet ez cizelláltabb és részleteiben jobban kidolgozott, ahogy a cég ugye növekszik, és ahogy az emberek kicsit több ideje van ezzel foglalkozni, meg egy kicsit több energiája. Jó, ez volt a második kérdés, aztán mi volt a következő? Igen. Itt azt mondja, hogy ne haragudj, de ha megfeszülök, akkor sincs időm szervezni. Nem haragszom. Nem haragszom, és teljesen megértem. Na most a következő példát, vagy következő sztorit tudnám csak elmondani, hogy ugye az ember teremti az idejét. Tehát mindig arra van időnk, amire teremtünk időt, és mindig arra teremtünk időt, amire eldöntjük, hogy teremtünk időt. Tehát, hogyha valamire nagyon időt kell teremteni, akkor te is tudod, én is tudom, hogy arra teremtünk időt. Egy picit hasonló, most egy horror sztorit mondok, ami igazából jól végződött. Egyik kedves ügyfelünknél egy nagyon komoly betegséget diagnosztizáltak. Most addig a párja is, a fia is, a lánya is mondta, meg az orvos is már említette neki, hogy jó lenne mozogni, egy kicsit lefogyni, stb. Egyik fülén ki, a másikon be, a másikon ki, bocsánat. Tehát nem semmi, ez számára nem volt mérvadó, vagy fülebotját sem mozgatta erre. Hát aztán eljött egy pont, amikor az orvos azt mondta, hogy hát ha most nem kezdi el ezt neki nincs ideje ez ilyesmire, oké, és egy pár évvel később ugye sajnos eljött a diagnózis ideje, és akkor az orvos mondta, hogy hát kezelésre kell járni, nem tudom hányszor egy bizonyos időközönként, és akkor majd a mozgás is el kell kezdenie. Érdekes módon azon a ponton, amikor ott volt a horror, ott lebegett a feje fölött, na hát akkor teremtett rá időt. Jó, hirtelen lett ideje. Hirtelen ott volt az önfegyelem és megteremtette rá az időt. Hál' Istennek rendbe jött, és most már sokkal jobb jó egészségben van, de akkor lett ideje egészséges táplálkozni, lett ideje törődni azzal, hogy valamennyit ugye mozogjon, járjon még a kezelésekre is, és hála jó Istennek egyébként a cége is túlélte ezt az időszakot, nem volt könnyű, de azért mondom, hogy az élet, hogyha az ember, ott volt a szükségességi szint, ezt így mondanám, jó? Tehát akkor az élet megteremtette a szükségességi szintet a számára. Tehát ne várjuk meg, hogy az élet adja nekünk ezt a szükségességi szintet, hanem teremtsük meg, hogy azért vagyunk vezetők, mert belső az indítatás, tehát saját magunkból jön az indítatás, hogy cselekedjünk, nem pedig egy külső hatás miatt cselekszünk. Jó, tehát itt egy döntés, és biztos vagyok benne, hogy bármelyikőtök, aki hallgatja ezt a rövid kis szösszenetet, egy törekvő, céltudatos és tanulni vágyó, fejlődni vágyó vezető, és igenis gyakorlatilag, ha ti eldöntötök valamit, akkor azt úgy meg tudjátok valósítani, és az úgy is lesz. Egy döntés kérdése, a szervezés is, és azért mondom, ez olyan, mint amikor az ember eldönti, hogy lefogyok, vagy az orvos azt mondja, hogy nézze, ha nem fogy le, akkor 6 hónap, és mit tudom én, kap egy szívinfarktust, vagy valami hasonló. Jó, tehát a lényeg az hozzá, hogy muszáj, ezt be kell erőltetni,
Tudok cégeket, akiknek az van, hogy mondjuk pénteken befejezik 12-kor, és 12-től mondjuk 4-ig a szervezéssel foglalkoznak, ez is működhet. Tudok cégeket, ahol hétfő délelőtt csinálják, mert azt mondják, hogy hétfő délelőtt nem tudnak partnerekkel beszélni, mert egyszerűen nem. Um, veszik fel a telefon, meg nem egy olyan időszak, mert mindenki a hetet indítja. Ez mindig egyéni. Vannak cégek, akik egyébként a vezető szombatonként csinálja ezt. Nekem volt olyan ügyfelem, képzeljétek el, akivel vasárnap este dolgoztunk együtt. Ugye, hogy már említettem, nekünk vannak csoportos képzéseink is, azok meghatározott időpontban, de vannak egyéni foglalkozásaink is. Neki sose volt jó, csak a vasárnap este. És haladtunk. Egyszerűen azért, mert oda tette az önfigyelmet, és az a vasárnap este az mindig, az ő mindig szabaddá tette a vasárnap estéjét. Jó? Úgyhogy ilyen szempontból ezt akartam mondani, hogy akármi, akárhogy van, ez önfegyelemmel kezdődik, és ez egy komfortzónából tehát itt ki kell jönnünk a komfortzónába, és ez egy nagyon kellemetlen időszak. Nem kellemes. Lehet persze nem ennyire drasztikus, de bizonyos vállalkozóknak nagyon kellemetlen időszak, amikor egyszerűen mozgatnunk kell a tányérokat is, ugye mozgatnunk kell a dolgokat, amik vannak, csinálnunk kell azokat a dolgokat, amik ki kell szolgálnunk az ügyfeleket, gondolkoznunk kell a marketingről, értékesítenünk kell, stb. Ezeket meg kell teremtenünk, és ugyanakkor szerveznünk is kell, és akkor még nincs esetleg egy emberünk, akit ebben tud segíteni. Jó, tehát ez egy embert próbáló időszak. De az igazság az az, hogy ti is tudjátok, hogy az életben könnyen nem fogsz semmit megkapni, és egy cég értéket ez a rendszer fogja megadni. Tehát a rendszer adja azt az értéket, és ha sikerül ezt a rendszert felépíteni, akkor neked is könnyebb lesz, ha véletlenül el akarod adni, akkor sokkal könnyebb lesz eladni, és sokkal értékesebb lesz a cég, és amellett, ha vagy át kell adni gyermeknek, vagy át kell adni egy új ügyvezetőnek, hát sokkal, de sokkal könnyebb egy rendszert átvenni, mint egy káoszt, bocsánat, vagy egy olyan tevékenységet, ahol nem tiszták a vonalak. Jó? Nem is beszélve arról a témánkról, amit ugye holnap reggel fogjátok megkapni az előadást ezzel kapcsolatban, hogy a káoszban az olyan emberek azok, akik gyakorlatilag nem megfelelőek, akik zsebre dolgoznak, akik átvágnak minket, akik esetleg csalnak, akik vámpír személyiségek, és véletlenül bekerültek a mi kis csapatunkban, mert igenis előfordulhat, hál' Istennek azért nem sok ilyen ember van, de vannak ilyenek, ezek imádják a káoszt, jó? Tehát ők nagyon-nagyon szeretik, és ők ebben élnek, erre appellálnak, hogy ott nem lesz rend, ezért kvázi soha nem fognak tudni, tehát soha nem fogod meglátni egy szervezetlen környezetben, hogy pontosan ki mit tesz le az asztalra, ki mit dolgozik, ezért nem fogod tudni időben észrevenni legalábbis, lehet, hogy egy idő után észreveszed, csak időben észrevenni, hogy ő nem tesz le semmit az asztalra, uram, bocsá, rombol, uram, bocsá, lop, vagy ilyenek történhetnek, jó? Tehát ilyen is van. A világtörténelemben már ilyen is megtörtént. Na, de mondtam, ezzel az emberi témával fogunk a holnap reggeli videóban foglalkozni. Hál' Istennek azért több a jó ember, mint a rossz, de fel kell erre is készülnünk. És arra is fel kell készülnünk, hogy ahogy egy cég növekszik, ahogy egy tevékenység ugye nagyobb lesz, úgy egyre inkább és inkább érdekes lesz az ilyen lusta, vámpír személyiségek számára, burkolta rossz indulatú emberek számára, akik kihasználják, ugye, azért jönnek, hogy azt az energiát energiavámpírként ugye egy stabilitást keresnek, és kihasználják azt, hogy ők majd innen akkor kullancsként majd kapják a dolgokat, és imádják a stabil, meg a jól menő vállalkozásokat az ilyen személyek. Sajnos ez van. Jó, tehát fel kell készülnünk a növekedéssel együtt. Beszéltük, hogy a növekedés az egyetlen elfogadható állapot a számunkra, és fel kell készülnünk, hogyha növekszünk, akkor ilyen bekerülhet ott a látókörünkbe, és meg kell tanulnunk ezeket időben felismerni, és kiszúrni, illetve fel se venni. Jó? És ebben is próbálunk nektek segíteni, a célunk, hogy ebben is tudjunk valamennyit segíteni. Jó, na, és akkor azt mondja, hogy utolsó kérdés, mit értesz, hogy nagy terveitek vannak nemzetközi szinten? Igen, mondtam az egyik videóban, igen. Milyen országokra gondolsz? Hát megmondom, hogy mit értek rajta, elmondom, nekünk van mit mondanunk, jó? Tehát hála jó Istennek, én azt gondolom, hogy
Egyrészt a tudás, amit magunkba szívtunk csapatként, mert itt néztem, hogy a kollégáinkat, hogy összevettem az összes tanulmányi időszakot és az összes tapasztalatot, ami van. Itt 100 valahány, 132 évnél tartottunk az összes kollégámmal, amire tehát ez a szám kijött, így néztem. Marketinges azt mondta, hogy ne is tegyük bele a promóba, ez nem lesz reális az embereknek. Oké, rendben, hát ez egy adat még mindig. Jó? És és igen, van mit mondanunk, tehát van egy óriási tapasztalatunk, és van egy óriási, mondom, itt a természeti törvénytár, amit szeretnénk is mi, küldetésünk, hogy átadjunk nektek a megfelelő sorrendben, mert azért mindig egyéni. És az a helyzet egy nagyon érdekes dolog, hogy én azt láttam, éltem ugye kint az USA-ban, éltem kint Angliában, most töltöttem egy pár hónapot kint Dél-Afrikában, és azt talált, meg Németországban rendszeresen járunk, mert a párom német. Egyébként jártam még más országokba is, de azért azt láttam, hogy igazából teljesen mindegy, hogy hol vagyunk, a vezetők problémái ugyanazok. Most lehet, hogy így rombolom azt a mítoszt, amit, hogy jaj, ez csak Magyarországon van. Magyarországon természetesen vannak sajátosságok, vannak adózási sajátosságok, vannak elnyomás sajátosságok, ami a vezetőket sújtja. Igen, ez tény, hogy vannak sajátosságok, de a problémák azok nagyjából ugyanazok a világban mindenhol, mert ez a dolog, hogy valaki túlterhelt és szétszórt, és 24 órát dolgozik, és még sincs annyi eredménye, ezt megmondom, nem csak itt látjuk, ez van más országban is. Jó? Úgyhogy ilyen szempontból nem kell azt érezzük, hogy mi magyarok így, mert nem így van, egyáltalán nem így van. És igen, a szervezési tábla, a szervezés az ugyanúgy vonatkozik egy angol vezetőre, vagy egy angol cégvezetőre, vagy amerikaira, mint egy magyarra. Az, hogy a vezető felismeri, hogy jó embert, megfelelő embert vegyen fel, az ugyanúgy fontos az USA-ban, ott különösen fontos egyébként, mert olyan törvények vannak, hogyha egy rossz ember bepereli a munkáltatóját, akkor ott tönkreteheti a régi munkáltatót. Jó? Tehát ott is nagyon fontos, úgyhogy igazából ezt akartam mondani, és azért, mert ambiciózusak vagyunk, mert én szeretek nemzetközileg gondolkodni, de azért élünk Magyarországon, mert itt, ahogy mondtuk, az ember egy kihívásokkal teli környezetben tud igazán prosperálni, és ilyen szempontból Magyarországnál kevesebb országa több kihívás, és kevesebb ország jobb terep, jó? Úgyhogy örüljünk ennek, jó? Mert vannak kihívások, itt nincsenek, nem vagyunk kihívások hiányában, és ez a mondás szerintem nagyon igaz, hogy egy ember tényleg egy kihívásokkal teli környezetben tud igazán prosperálni. Jó? Úgyhogy na, akkor ezzel a kis üzenetemmel befejezném ma, de hogyha nem tudom, van-e kérdés, még maradt-e bárkitől bármi, jó, hogyha nincsen, akkor pedig nagy szeretettel várlak holnap reggel titeket a következő videóba, és az az emberismeretről fog szólni. Jó, és köszönöm, hogy meghallgattatok, és egy hatékony és eredményes napot kívánok nektek. Sziasztok!